Az előző évekhez hasonlóan idén is megrendezi a Válasz Független Civilek partner szervezeti közreműködésével a Székely Szabadságnapi megemlékezést március 10-én pénteken. A szervezők ezúttal két helyszínen, a Székely Kapunál és a Hímerházban készülnek programokkal. 17 órakor indul a megemlékezés a Székely Kapunál. Ekkor egy közös dal, imádság és mécsesgyújtás kezdődik. Kivilágítjuk az általunk készített székelyföldet megjelenítő mécses koszorút, majd meggyújtjuk fáklyáinkat, és elvonulunk az egészséges és igazságos Magyarország kifejezését szimbolizáló maroshegyi szék koronához. A megemlékezés programjai ezúttal nem érnek véget a koronánál, 18 órakor folytatódnak a Hímerházban. Nagyon fontos, hogy ezek a közösségek találkozzanak egymással, élőben is legyen kapcsolat, beszélgessünk egymással, és egy gyönyörű estét varázsoljunk ezeknek az embereknek, és egy kötetlen beszélgetéssel zárjuk le. Az estnek a kulturális programjában lesz az Ikarusz Néptánc Együttes egy táncos párja, majd lesz egy diák, aki Vas Albertet fog szavalni, illetve az est fénypontja egy bő fél órás műsorral. Kiség zenekar lesz Polgárival és a Klavocs zenekar, akik nemzeti töltetű, identitású, erős és jó dalokat fognak énekelni, és azt gondolom, hogy mindenki legnagyobb megelégedésére. A szervezők tehát ismét tartalmas programokkal készülnek az érdeklődők számára március 10-én, a Székely Szabadság napján.